Sziasztok! Ismét itt vagyok, és ismét egy új témát hoztam nektek, ami pedig egészen konkrétan az oktatás. Szeretném elmondani, mert nem biztos, hogy mindenki tudja, hogy én konkrétan 2001 óta vagyok pothaj felhasználó, mindig is pumahajakat hordtam, és 15 éve dolgozom a hajas szakmában. Számot vetettem, és úgy döntöttem, hogy rendelkezem olyan kellő mennyiségű információval és tapasztalattal, hogy ezt nektek át tudom adni, és szeretném is átadni, segítve ezzel azokat a hajhosszabbítókat, akik szeretnének sikeresek lenni a szakmájukban. Nagyon sokat beszélgettem Kovács Évával, a Kleopatra pothaj tulajdonosával, és arra a döntésre jutottunk, hogy az induló tanfolyamoknak része lesz a hajtan, amiben neki lesz hatalmas munkája, hiszen ő is brutál régóta, több 10 éve foglalkozik hajakkal, mint hajkereskedő, és az a mennyiségű tudás, ami neki van hajtan, haj eredet téren, azt nem tudja überelni senki. Én úgy gondolom, hogy bátran mondhatom, hogy az egész országban sem. Nos, mi erről sokat beszélgettünk, és úgy döntöttünk, hogy megcsináljuk azt az anyagot, amin én már dolgozom, és tankönyv formájában ti meg fogjátok tudni vagy vásárolni, vagy a tanfolyamhoz hozzá